Hát, Edelmeister sörteszt. Svo... Hát halkamban is. Edelmeister sörteszt. Figyelj, először meg kell nézni. Tényleg ilyen ködös, mint a búzasörök általában. Habja egyébként egész szép. Megadjuk neki a spin tesztet. Egy banános nótokat vélek felfedezni az illatban, ez nem a szegfűszeges fajta, hanem a banános fajta búzasör. Mind az én sisakomban csinálja. Tételmondat közepén kisétál a frame-ből egyébként, csak hozzá akarom tenni. Hát a kameramen dolga, hogy ez ne történjen meg. Miért egyes frame-en van? 0,6 a legkisebb. A legnagyobb. 0,6-om eltört. Nem azon van, ugye? De én raktam 0,6-ra, de ez nem kuka. A 0,6-om eltört. Tesó. Ez ugye eltört. Hát nézd meg átolját a telónak, zoom tesó. funkció. A kamera! Mármint amúgy De csak a hogy- védő, amúgy nézd, elvileg nézd. működik. De nem kuka egyébként. De alapból ez jó, csak Azt a rohadt, Eltört. oké. amúgy elvileg 8 euró megjavítani. Na méri meg. Hát megéri 8. Na mindegy. Folytassuk. Tésztesz. Te egyesre ez a kuka. De ez ilyen intimate. Állj hátrébb. Már hol megyek? Hát oda. Hú, nézd! Hát tesó! Moggolom. De a 0,6-om is szar, hát az, a 0,5-ös az nyilván nem fog izé. Neked 0,5-re volt állítva. Persze, ne azt akartam. Na mindegy. Szóval, valami kommentáljak értelmeset is. Azt tudsz. Ez gondol legjobb sör, tesó. Gondol legjobb sor ott van a hűtőben. Érted? Yep. Hát figyelj, olcsó búzasört még nem ittam, egyébként nem tudom, hogy az olcsó, de gondolom az Edelmeister az... Hát legalábbis gyanús, hogy az Edelweiss babérjaira tört, és páros ökoszisztémán belül, de... Hát igazából megvan benne minden, ami egy drágában, csak messze nem olyan karakteres, tehát nem tudom úgy szétválasztani. Sokkal vizesebb, sokkal jobban egybe folyik ezek a fűszeres nótok a malátával. Keserűséget nem is nagyon érzek, komlót. Szóval... De egyébként meg kellemes sör, én egyébként a búzasöröket nagyon szeretem. Szóval az mindenképp felviszi. Hát amúgy lehet erre 4 és felet tudok adni egyébként. Nem. De szóval amúgy nem rossz. Sőt, Nice. lehet. Nagyon. 4,5-le mi kell kerülni egy polcra? A Dreher Gold 4,5. Csapó vagy üvegbe? Csak dobozosat ittam. Amint azt rételtem. El kell mennünk és ki kell próbálnod. De itt annyira hideg van, mint annó Angmar fagya alatt a Arnori katonáknak, szóval én most bemegyek a kabátomért. Ennyi volt a sörteszt.